József Attila, Kései Sirató. 36 fokos lázban égek mindig, s te nem ápolsz, anyám. Mint lenge könnyű lány, ha odaintik, kinyújtóztál a halál oldalán. Lágy őszi tájból és sok kedves nővől próbálok összeállítani téged, de nem futja már, látom az időből. Tömény tűz eléget. Utoljára szabadszállásra mentem. A hadnak vége volt, s ez összekúszálódott Budapesten, kenyér nélkül üresen állt a bolt. A vonatetőt vasaltam keresztben, hoztam krumplit, a zsákban köles volt már. Neked, én konok, csirkét is szereztem, s te már sehol se volt. Tőlem elvetted, kukacoknak adtad, édes emlős magad. Vigasztaltad fiad és pirangattad, s lám család hazug volt minden egyes szavad. Nevesen hűtötted, fújtad, kavartad, mondtad, egyél, nekem nősz nagyra szentem. Most zsíros nyírkot kóstol üres ajkad, félrevezettél engem. Ettelek volna meg. Te vacsorádat hoztad el, kértem én. Miért görbítetted mosásnak a hátad, hogy egyengesd egy láda fenekén? Lásd, boldog volnék még egyszer, ha megvernél. Boldoggá tennie, mert visszavágnék. Haszontalan vagy. Nem lenni igyekszel, s mindent elrontsz, te árnyék. Nagyobb hitvány vagy, mint bármely nő, ki csal és hiteget. Suttyomban elhagytad, szerelmeidből jajomba szült, eleven hitedet. Cigány vagy, amit adtál hízelegve, mind visszaloptad az utolsó órán. A gyereknek kér káromkodni kedve. Nem hallod, mama? Szólj rám! Világosodik lassacskán az elmén. A legenda oda. A gyermek, aki csügg anyja szerelmét, észreveszi, hogy milyen mostogak. Kit anya szült, az mind csalódik végül. Vagy így, vagy úgy, hogy maga próbál csalni. Ha küzd, hát abba. Ha pedig kibékül, ebbe fog belehalni. 14-es sorszámmal az Örkényi Napsugár Nyugdíjas Klub énekkara következik. Egy magyar nótacsokrot fognak nekünk elénekelni. Fogadják őket nagy szeretettel. A kanyargós tiszapartján ott születtem. Oda vágyik vissza az én szívem lelkem. Pásztor sírtól hangos akár, árva lány hajtem róla. Édesebb ott a madárdal, kékebb az ég hívet alá, szebb a nóta. Isten veled szőke tisza, üzes partja. Kondul-e még öreg templom nagy harangja? Vár-e még rám az a kislány fájó szívvel, ahogy írta? Térdele-e még előttem édesanyám kapuk fűre, erős sírja. Isten veled szülőföldem mindörökké. Úgy érzem, hogy nem látlak már soha többé. Ha a sorsom úgy hozná, hogy meg kell halnom idegenben,
a kanyargós Tisza partján. Temessetek a kászlombos temetőben. Ha itt ér el a halálom, ne hagyjatok idegenben. A kanyargós Tisza partján temessetek a kászlombos temetőben. Rámás csizmát visel a babám, szeret is az engem igazán. Rámás csizmát visel a babám, szeret is az engem igazán. Rámás csizma arcot adjon el, csak a babám sosem hagyjon el galambom. Rámás csizmát visel a babám, szeret is az engem igazán. Majd a világ be van közepe, az én rózsám fekete szeme. Majd a világ be van közepe, az én rózsám fekete szeme. Ez a világ semmire se jó, ha nincs kislány, én nekem való galambom. Majd a világ be van közepe, az én rózsám fekete szeme. Ez a világ semmire se jó, ha nincs kislány, én nekem való galambom. Majd a világ be van közepe, az én rózsám fekete szeme. Sárga a ligó, kerek a cipó, a babám édesokja volna jó. Tanul a nagy ég, a csillagos ég, hogy ilyen szerelmes nem voltam még. Hely, amikor a lángom hozzám ér, meg is tudnék bolondulni egy csópjáért. Sárga a ribó, kerek a cipó, a babám édesokja volna jó. Hallottuk viccán, figyelj ide rám, volna rám hozzád egy kis mondókám. Szíve csak odáll, ide-oda jár, pedig hát minden egyes percért kár. Hely, úgy haj az okos szóra hallatnál, anyakönyvi hivatalba elvallatnál. Sárga a ribó, kerek a cipó, nékünk már házasodni volna jó. Hely, úgy haj az okos szóra hallatnál, anyakönyvi hivatalba elvallatnál. Sárga a ribó, kerek a cipó, nekünk már házasodni volna jó. Ördög hogy a vonóba, akkor tüzes a nóta, járjunk rózsám csuzamódra. Ne sajnáld a tofánkát, akárhogy is csodálját, lesz majd másik liradóra. Nincs jobb csárdás, mint a ropogós, hip-hop járjuk ezt a popogós. Ördög hogy a vonóba, akkor tüzes a nóta, járjunk rózsám csuzamódra. Balancára szívemre, itt fergődik pihenve, úgy vágyom a szerelemre. Hogyha jön a vasárnap, várom én a babámat, mert csak ő jár az eszemben. Édes rózsám, add a kezedet, hadd táncoljak mindig csak veled. Galaszát a szívemre, itt megődik pihegve, úgy vágyom a szerelemre. Édes rózsám, add a kezedet, hadd táncoljak mindig csak veled. Galaszát a szívemre, itt megődik pihegve, úgy vágyom a szerelemre. A cigányok sátorra, ladi-ladi-lom, sárga-li-lom. Leégett az éjszaka, ladi-ladi-lom, sárga-li-lom. Én a hajnám
is maradunk az életnél. 15-ös sorszámmal az Életházi Nosztalgia Klubból érkezik hozzánk Tóthné Imrefi Ágota. Szóló éneket fog nekünk előadni, fogadják nagy szeretettel. Ábrándozál, te tettél tönkre, mikor az életem rád bíztam én. Ábrándozás, merülj a csöndben, nehéz a két szemem, fáraszt a fény. Az én nekem nyugalmat úgy se hoz már, sosem, nincs szenvedély, folyta magát. Vesztettem én, régi mosolyom elhagyott, elkopott, hitem is elfogyott, nincs semmi cél. Vakmerő álmok, micsoda végtelen, de sok remény. Ábrándozás, égető lángok, azt kérdi szüntelen, mit tettem én. Imádok. Parole, parole, parole. Nem mondd ezt.
Parole, parole, parole. Ne tedd ezt. Parole, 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 parole. Csak szavak és könnyek, nem hiszek bennem. Hú, ez vagy te. Felelősségre vonlak. Felelősségre vonlak mindenért. Kérlek, hallgass meg! Nem kell több szó. Olyan vagy, mint a szép, amely megénekelteti a hegedőket. A hangodat, az arcodat látni az érzéseid is lenényeim. Olyan jó. Megértelem, mert te is megértesz. A mának élsz, a holnaptól félsz, az enyém vagy csak nekem van, ki tudja ezt. Adj nekem bombont és csomagokat. Most melyik fontos? Köszönd meg a sorsnak, hogy a szívem a kezedbe adta. Hidd el, ez nagy dolog tőlem, és tudd meg, ha nem mondtam volna, hallgass most meg, bármi is lesz, csak téged szeretlek. Parole, parole, parole. Kérlek. Parole, parole, parole. Ne tedd ezt. Parole, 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 parole. Csak szavak és könnyek, nem hiszek bennem. Hallgass meg. Parole, parole, parole. Kérlek, hallgass meg. Köszönjük szépen! 16-os sorszámmal Csépharasztról érkezik Dobai Árpád, aki az Ősborókás nyugdíjas klub tagja. Pap Lajos az Én mi atyánkom című versét fogja nekünk elmondani. Mikor a szíved már csordult tele, mikor nem csönget rád soha senki se, mikor sötét felhő borul életedre, mikor kiket szeretsz, nem jutsz az eszükbe. Ó, lélek, ne csüggedj, ne pusztulj bele, nézz fel a magasba, reményteljesen, s fohászkodj, mi atyánk, ki vagy a mennyekben. Mikor magányod ijesztően rád szakad, mikor kérdésedre választ a csend nem ad, mikor körülvesz a durva szók özöne, átkozódik a rossz, erre van Istene. Ó, lélek, ne csüggedj, ne roppanj bele, nézz fel a magasba, és hittel rebegd, Uram, szenteltessék meg a te neved. Mikor minden felül forrong a nagyvilág, mikor elnyomásban szenved az igazság, mikor felszabadul a pokol a földre, népek homlokára Káin bélyege van sütve. Ó, lélek, ne csüggedj, ne törjél bele, nézz fel a magasba, hol örök fény ragyog, és kérd, Uram, jöjjön el a te akaratod. Mikor beléd sajdul a rideg valóság, mikor életednek nem látod hasznát, mikor magad kínlódsz, láztól meggyötörve, hisz bajban nincs barát, ki veled törődne. Ó, lélek, ne csüggedj, ne keseredj bele, nézz fel a magasba, hajtsd meg a homlokod, s mondd, Uram, legyen meg a te akaratod. Mikor a kisember fillérekben számol, mikor a drágaság az idegekben táncol, mikor a gazdagság milliókat költ, hogy éljen, milliónyi szegény a nincstől hal éhen. Ó, lélek, ne csüggedj, ne roskadj bele, nézz fel a magasba, tedd össze két kezed, mint a mennyben, úgy a földön is. Mikor életedbe lassan belefáradsz, mikor hited gyöngül, sőt ellene támadsz,
Mikor, hogy imádkozz, nincs kedved, sem erőd, minden lázad benned, hogy tagad meg őt. Ó, lélek, ne csüggedj, ne egyezz bele, nézz fel a magasba, sírd Istenedet. Uram, segíts, bocsásd meg vétkeimet. Mikor hittél abban, hogy téged megbecsülnek, munkád elismerik, lakást is szereznek, mikor verítékig hajszoltad magad, s később rádöbbentél, hogy csak kihasználtak. Ó, lélek, ne csüggedj, ne es kétségbe, nézz fel a magasba, sírd el teremtődnek, Uram, megbocsájtok az ellenem vétőnek. Mikor a nagy hatalmak a békét tárgyalják, mikor béke sehol, csak egymást gyilkolják, mikor népeket vesztükbe hajtják, s kérded, miért tűrözt ezt, Istenem, mi atyánk? Ó, lélek, ne csüggedj, ne pusztulj bele, nézz fel a magasba, s könyörögve szólj, lelkünket kikérte, a rossz támad, tombol. Uram, ments meg a kísértéstől, ments meg a gonosztól. Utóhang. És akkor szól a mester, kemény, szeréden, távol sátán, szűnj vihar, béke, csend legyen. Miért féltek ti kicsinyhitűek? Bízzatok, hogy én, hiszen én megígértem néktek, pokoli hatalmak rajtatok erőt nem vesznek. Hűséges kis nyájam, én a pásztorotok vagyok, s a végső idékig veletek maradok. Amen. Hetes sorszámmal a Hernádi Nyugdíjas Egyesület Búzavirág énekegyüttese következik, egy rózsacsokrot hoztak nekünk. Tisztelt szépkorú társaink! Mindenkit nagy tisztelettel és szeretettel köszöntünk. Itt van az ősz, itt van újra, mondja a költő. Mi most mégis a nyár legszebb virágáról, a rózsáról fogunk énekelni egy csokorra valót. Fogadják olyan szeretettel, amilyen szeretettel ezt átnyújtjuk önöknek.